Hogyan védekezhetünk a földrengések ellen, és mi történt szerda reggel Tajvanban? Többek között ezekre a kérdésekre keressük ma a választ. Köszöntöm Önöket a mikrofonnál, Jakab Balást hallják, és elsőként köszöntöm a vonalban Tóth Lászlót, szeizmológust. Köszönjük, hogy fogadja a hívásunkat. Üdvözlök én is mindenkit! Helyi idő szerint szerdára virradó reggel erős földrengés rázta meg Tajvant, épületek és autópályák is megrongálódtak, és a jelenlegi adatok szerint 9-en vesztették életüket. Mit kell tudnunk Tajvanról és a térségéről a földrengések terén, hogyha meg akarjuk érteni, hogy mi történt? Ugye azt kell tudnunk, hogy ez a terület eurázsiai és a Fülöp tektonikai lemezek határán helyezkedik el, ahol a földrengések nem ritkák. Ugye ez a két tektonikai lemez egymáshoz képest 7-8 centimétert mozog évente, pontosan a Fülöp lemez Eurázsia irányába, északnyugatra mozdul 7-8 centimétert évente. Ennek következtében itt óriási feszültségek halmozódnak fel a földkéregben, amik viszonylagos gyakori földrengésekhez vezetnek. Az elmúlt 50 évben 6 olyan földrengés volt, aminek 7-esnél nagyobb magnitúdója volt, tehát az, hogy mekkora katasztrófát okozott, az már csak más véletlen tényezőktől függött. Ezek közül a legnagyobb 1999-ben volt, ahol majdnem 2500 halálos áldozat volt. A földrengés... Bocsánat, tehát ez nem egy meglepetésszerű esemény ezen a területen. Viszont a földrengés hatására kiürítettek gyárakat és épületeket, és mivel Tajvan a csípgyártásban is nagyon fontos tényező, ez Európát is érintheti. Ön mekkora leállásra számít egyáltalán egy ilyen hatalmas földrengésből, milyen gyorsan tud felállni egy ország, hogyha újra el akarja kezdeni a gyártást, akár a csipek terén, akár más termékek terén? Hát ugye mi szeizmológusként a földrengést más szemmel nézzük, tehát hogy pontosan a katasztrófa szempontjából ott mi történt, azt nehéz nekünk innen megítélni. Ennél inkább csak a fizikai, tektonikai hátterével foglalkozunk, de azt gondolom, hogy ez a földrengés nem volt azért, annak ellenére, hogy voltak halálos áldozatok és nagyon komoly épületkárok, de mégsem volt akkora katasztrófa, hogy ebbe beleremegne a tajvani ipar. Tehát ugye, amint említettem, csak az utóbbi 5 évben is sok ilyen földrengés volt ezen a területen, és elég könnyedén túl élték ezt, illetve újjáépítették. Most ugye a felvezetőben elhangzott, hogy hogyan védekezzünk a földrengésekről, vagy földrengések ellen. Ugye az megfelelő építkezéssel lehet védekezni, ez az egyetlen módja a földrengés elleni védekezésnek, és szerintem Tajvanban is elég olyan gazdag, és van is olyan fejlett infrastruktúrája, hogy figyelembe veszik ezeket a földrengéseket, és ezért viszonylag, tehát nem azt mondom, hogy kár nélkül, vagy katasztrófa következmények nélkül, de viszonylag kisebb konzekvenciákkal élik túl ezeket a nagy rengéseket. Hát gondoljunk bele, hogy hasonló méretű földrengés a közel-keleti térségben sok 10 000 halálos áldozattal jár. Igen, itt be is hoznám Törökországot is, hiszen nem is olyan régen ott is volt földrengés, és ott sokkal nagyobb károk keletkeztek. Mi volt a különbség a védekezés tekintve akkor Törökország és Tajvan között? Hát ugye pontosan ez, amit az előbb említettem, az építkezésben keresendő a különbség. Tehát egyrészt az építési kultúra, másrészt az anyagi jólét, hogy úgy mondjam, tehát hogy mit engedhetnek meg maguknak. Hát ebben van az alapvető különbség. Tehát a közel-keleti térségben, beleértve Törökországot is, nagyon szerencsétlen ilyen szempontból a tradicionális építkezés, hiszen ilyen gyakorlatilag kötőanyag nélküli, vagy nagyon gyenge kötőanyaggal köveket raknak össze, és raktak össze, és ebből vannak az épületek, de még a modern épületek is gyenge minőségű vasbetonból. Hát ugye Tajvanon nem ez a helyzet, Tajvanon az építési kultúra ennél
és jobban ellenállnak ezek az épületek a földrengésnek, ezért sokkal nagyságrendileg kisebb kárral tudják túlélni a földrengést. A hallgatóinkban most biztos felmerül az a kérdés is, hogy Magyarország milyen az épületeit tekintve, mennyire földrengés állóak a magyar épületek, vagy egyáltalán a földrajzi fekvésünk miatt kell ezen gondolkodnunk, vagy ez szempont-e? Hát szempontnak szempont, de azért első helyen azt kell, hogy mondjuk, hogy Magyarország területe az enyhén mérsékelten földrengéses, ahol van 100-150 kis földrengés minden évben, de ezek jelentős része nem érezhető, illetve amik érezhetők, azok is csak az epicentrum környékén, és nagyon kis épületkárokkal túl is élik a magyar épületek ezeket a kis földrengéseket. Tehát itt nálunk, bár az épületeink, a hagyományos épületeink nem olyan túl jók, de szerencsére nincsenek is olyan nagy földrengések. Tehát a legnagyobb földrengés, amire Magyarországon számítunk, illetve a történelemben példa volt, az 6,2-es magnitúdó körüli földrengés, tehát a mostani tajvani földrengésnek töredéke. Laikusként azt gondolná az ember, hogy a mai technológiával előre kimutatható, hogy mikor és hol lesz földrengés, mennyire fedi ez a feltételezés a valóságot? Hát sajnos ez egyáltalán nem fedi, mert bár statisztikusan ugye tudjuk, hogy hol várhatók, mekkora gyakorisággal a földrengések, de ez a gyakoriság ilyen közvetlen prognózisra nem fordítható le. Tehát hiába tudjuk, hogy hétvégén vagy húsvétkor hány közlekedési baleset lesz az autópályákon, azért ezt nem tudjuk megmondani, hogy hol és mikor pontosan lesznek ezek az események. Tehát ez van a földrengésekkel is. A földrengéseket olyan lassú tektonikai folyamatok idézik elő, amit nehéz prognosztizálni a gyakorlatban hasznosítható pontossággal. Sajnos ez van. Amit lehet prognosztizálni, ugyanis most is szó volt erről, esetleges szökőár. Ugye, mert hogy a szökőárakat azt már maga a földrengés okozza, és a földrengés után még van idő arra, hogy hát valahogy riasszuk a lakosságot, vagy egyáltalán a földrengés tulajdonságaiból következtessünk arra, hogy lehet-e szökőár. Most is volt, ezt érdemes megemlíteni, ugye egy szökőár riadó, mert a földrengés egy olyan törést okozott, ami okozhatott volna akár szökőár is, de szerencsére ez nem következett be. Tegyük fel, hogy a műszereink azok előre jelzik, hogy földrengés lesz. Milyen óvintézkedést tud tenni ez esetben a kormány, és miért egy átlagember az otthonában például? Hát ugye ez csak a filmekben fordul elő az ilyen prognózis, mert felelős szeizmológiával foglalkozó intézmény ilyen prognózist nem tud tenni. Tehát azt mondani, hogy mikor lesz földrengés, azt soha senki nem tudja. Ugye a földrengés nagyságát, méretét és helyét kéne előrejelezni, és azt szoktuk mondani, hogy ezen három közül kettőt nagyjából előre tudunk jelezni, de mind a hármat egyszerre nem. Tehát meg tudjuk mondani, hogy Magyarországon 50 év alatt mekkora legnagyobb földrengés várható, de azt, hogy mikor lesz ez, azt nehéz megmondani. Tehát olyan prognózisok forognak, például Kaliforniában, vagy a Szent András törés környékén, hogy az elkövetkezendő 15-20 évben 60% a valószínűsége annak, hogy lesz egy 6,5-esnél nagyobb magnitúdójú földrengés, mondjuk San Francisco környékén. De hát ez a prognózis, ez nem fordítható le hétköznapi cselekvésre, erre csak úgy lehet reagálni, amint említettem, hogy az épületeinket próbáljuk úgy építeni, illetve hát egyéb létesítményeket úgy üzemeltetni, hogy amikor bekövetkezik ez a földrengés, minimalizáljuk a károkat. Egy nagyon jó példa erre Japán, ahol a világ egyik leginkább földrengéses területe,
ahol rengeteg óvintézkedés van, tehát a gyorsvasutakat le tudják állítani a földrengés, amikor bekövetkezik másodperceken belül, a gázvezetékeket el tudják zárni, amikor földrengés van másodperceken belül, ugye a földrengés közvetett következménye tud lenni a tűzvész, vagy ilyen egyéb hatások, tehát ezeket lehet mérsékelni. És hát sok ilyen intézkedés van, de ez mind-mind jó előre kell. Tehát ha azt mondanánk, hogy a jövő héten várható egy földrengés Magyarországon, mondjuk 4-es és 6-os magnitúdó között, hát senki semmit nem tudna tenni. Viszont vannak olyan városi legendák, hogyha a földrengés van, akkor az asztal alá kell bújni, vagy hasonlók. Mit kell tennünk akkor, hogyha egy ilyen váratlan földrengés történik, akár aki az utcán van, és akár aki egy épületben tartózkodik? Ugye ez nem csak városi legenda, ez egy javasolt cselekvés, tehát amikor érezzük, hogy földrengés van, és az épületen belül vagyunk, ugye nagyon gyakran a sérüléseket az okozza, hogy leesik a mennyezetről egy vakolat a fejünkre, vagy leesik bármi, a mennyezet egy darabja, és ezektől meg tudjuk óvni magunkat, hogyha mondjuk ilyen ajtó, félfák alá, vagy asztal alá bújjunk hirtelen, még erre talán van idő, földrengés közben. Amikor épületen kívül vagyunk, akkor pedig hát próbálunk nyilván eltávolodni minél messzebb. Ez mondjuk nem könnyű egy sűrűn beépített városi környezetben. Tehát ilyesmik vannak, de azt is hozzá kell tenni, hogy a földrengés azért meglepően rövid ideig tart. Tehát ezek a gigantikus nagy földrengések, ezek eltarthatnak fél percig is, de például egy Magyarországon várható 5,5-6-os magnitúdójú földrengés, az 10 másodperc. Tehát gondoljunk bele, hogy felébredünk, és hirtelen azt se tudjuk, hogy mi történt, és akkor 10 másodperc alatt kellene valamit csinálni. Tehát ezt nem javasolják sehol, például azt, hogy meneküljünk az épületből, azt végképp nem. Tehát amikor vége van a földrengésnek, akkor célszerű kimenni az épületből, mert amint most a tajvani földrengésnél is volt, szinte mindig sok utórengés követi a földrengést, a nagy földrengést. És akkor az utórengések a meggyengült épületekben okozhatnak további komoly károkat, és talán ezt tudjuk csökkenteni az ebből származó veszélyt, hogyha hát kimegyünk. Nyilván sokan ilyenkor kint alszanak az autóban vagy sátorban, hogyha olyan az időjárási körülmény. Tehát ez nem csak városi legenda, hanem egy célszerű cselekvés. Tóth László szeizmológusnak köszönjük szépen. Folytatjuk adásunkat, és itt van velünk a vonalban Balázs László, kutyásmentő, témánk továbbra is a tajvani földrengés. Köszönjük, hogy fogadja a hívásunkat. Földrengés után mindig azokat a híreket látjuk, hogy hány halálos áldozat van, hány sérült és hány embert keresnek még a hatóságok. Hogyan zajlik egy ilyen emberkeresés a romok között, és mit csinál kifejezetten egy ilyen kutyásmentő? Ugye azt tudni kell, hogy ilyenkor ezeken a helyszíneken a legelső beavatkozók a helyi katasztrófavédelmi vagy sürgősségi szervek, akik ugye ezekben a pillanatokban is próbálják menteni, megtalálni az emberi életeket. Amikor összedől egy ilyen épület, vagy összedőlnek épületek, akkor a legelső kiérkezők ugye mindig a rokonok, akik egyébként a megmentető személyeknek a kb. 70%-át kiszokták ásni kézzel. Utána érkeznek meg ugye a beavatkozó szervek, katasztrófavédelem, tűzoltóság, akik folytatják ezt a munkát, de ugye tudni, hogy egy olyan országról beszélünk most, aki nagyon felkészült a földrengések terén, és ezek a helyi beavatkozó szervek nem feltétlenül olyanok, mint mondjuk Magyarországon egy tűzoltó egység, hanem ennél sokkal speciálisabb felszerelések is vannak, és ők folytatják ezt a munkát, illetve ezen a területen vannak regionálisan olyan mentőkutyás szervezetek is ott a helyszínen, akik pedig képesek arra, hogy földrengésekben eltűnt embereket ugyanúgy megtaláljanak, és akkor innentől jön képbe gyakorlatilag a mentőkutyásoknak a tevékenysége, akik
Igazából ezek a kutyák ugye szagokat keresnek, olyan szagokat, amik a romok alatt vannak, nem egy bizonyos szagot, hanem emberi szagokat, hiszen itt nincsen úgy, mint ahogy a filmekben elképzelt kántor, vagy bármilyen ilyen kutyus, akik leköveti a nyomát egy eltűnt személynek, hanem ők általánosságban emberi szagokat keresnek, és ezeket próbálják lehető legpontosabban megmutatni a kutatás vezetőinek. Igazából 6-8 méter mélységben is akár képesek arra, hogy 6-8 méter mélyen is megtalálják az eltűnt személyeket a romok között. Arról is lehet többször olvasni, hogy a kétségbe esett rokonok és barátok magánakcióban elkezdik keresni az eltűnt szeretteiket. Ilyenkor mi a célra vezető? Tudnak segíteni a civilek is a keresésben, vagy jobban tesszük, hogyha ezt a profikra bízzuk? Ugye nehéz elképzelni itt a biztonságos Magyarországra egy ilyen helyszínt, ahol egy összedőlt épület és akár órákba telhet, mire bárki odaérkezik. Értelemszerűen a helyiek, a civilek mindent megtesznek, és mindent, ami elérhető, felhasználnak ilyenkor eszközként, és igenis ők mentik meg a legtöbb ember életet, tehát nem lehet őket ebből kizárni. Az más kérdés, amikor megérkeznek az ehhez jobban értő szervezetek, akkor ők át szokták venni az irányítást, és van olyan, hogy részfeladatokra bevonjuk őket, például a törökországi földrengésnél túl sok olyan személy volt a romok alatt, aki életben volt, és nagyon kevés mentőerő volt még kint a helyszínen, és akkor az irányításunkkal bevontuk ezeket a civileket, hozzátartozókat, sőt, még eszközt is adtunk nekik, és megmutattuk, hogy mit csináljanak, hiszen a cél az, hogy minél több embert megmentsünk. És mennyi ideig tart egy ilyen keresés? Tehát mennyi ideig tartózkodnak a romok alatt átlagban azok az áldozatok, akik a romok alá kerültek? Ugye nehéz erre pontosan válaszolni, hiszen hallunk olyan híreket, hogy akár 1-2 héttel még a földrengés után is vannak túlélők a romok alatt. Persze ezek kirívó esetek, de nagyon sok mértékben, vagy nagyon nagy mértékben függ attól, hogy milyen időjárási körülmények vannak, hogy hogyha nagyon-nagyon hideg van, akkor az áldozatok hiába vannak életben, kihűlnek a romok között, és ugye élelem és ivóvíz nélkül nem sokáig bírják, illetve a sérülések is befolyásolják ezt az időtartamot. Nagyságrendileg azt lehet mondani, hogy kb. Olyan 3-4 nappal a földrengés után még ezért szoktunk túlélőket találni, utána pedig rohamosan fogy a túlélésnek az esélye. Balázs Lászlónak köszönjük szépen, hogy fogadta a hívásunkat. Köszönöm szépen!